projekt, a FOTRIS rövidítésű projekt. Ez erről szól, hogy 5 országban, Európában 5 olyan téma, amit az ország vagy az emberek, itt nálunk vekerlei lakosok kitaláltak, hogy ez nekik fontos téma, és valami globális kihívásra ad választ. És akkor előálltak azzal az ötlettel, hogy a helyi gazdaságfejlesztést össze kéne rakni koncepcionálisan, hogy tudnának ők egy gazdasági lábat is kialakítani az önkéntes civil ötleteikhez, innovációikhoz. Mi is beletesszük a tudásukat, és ők is. És ebbe az a klassz, hogy itt mindenki egyformán tudással rendelkező szereplőként kezelődik. Arra figyeltünk, hogy a sokféleség abban a szempontból megmaradjon, hogy itt legyenek civil, üzleti szféra, tehát vállalkozók, vállalati emberek, önkormányzat, államigazgatási szervek, vagy önkormányzati tulajdonú intézmények, kulturális helyek, mint ahol most is vagyunk, képviselői, és legyenek benne a tudományképviselői. A diverzitás, ez volt a kulcs szó, sokféleség. Sokféle szereplő képezze le Vekerle társadalmi mikrokozmoszát. Mai nap felépítése az lesz, hogy szeretnénk a helyi gazdaságfejlesztés célját meghatározni közösen, mivel is foglalkozunk, utána a helyi gazdaságfejlesztés szereplőit közösen, hogy kik azok a szereplők, akik ebben fontosak, és még 2 lépés lesz, megpróbálni összeszedni közösen a helyi gazdaságfejlesztés előtt tornyosuló akadályokat, és a helyi gazdaságfejlesztést támogató tényezőket, lehetőségeket. Szerintem ez egy nagyon speciális hely Budapesten, mert hogy pontosan hogy úgy jött létre, hogy ez egy speciális elképzelés szerint, ami ez a kertváros elképzelés volt még a 19. század végén. Tehát ez egy nagyon érdekes dolog, és ezért ugye egész Budapesten általában ugye Vekerléről úgy beszélünk, mint egy ilyen egység. Felmerült, hogy legyen egy brand Vekerle, hogy legyen egy ilyen sajátos arculata. A tisztaság, az elektromos autóbusz, elektromos autó, a központi tér, a Kós Károly tér, az legyen egy korzó. Az oktatás felmerült, ami szintén legyen egy jobban elérhető oktatás, gondokság. Azt láttam több helyen is felmerült, hogy legyen egy ilyen szervezete ennek. De szerintem ez nagyon fontos, hogy erre már így mindenki ráébredt, hogy ahhoz, hogy valamit megcsináljuk, az kell egy szervezés. Nagyot kell álmodnunk, én azt szeretnék, hogy, és kicsit mint egy karácsonylista. Vannak dolgok itt, amiben belekezdtünk, és ahova nem juttunk el sehova vele. Van egy nagyon sok szakértelem, meg nagyon sok tudás itt Vekerle telepen, és óriási nagy ilyen civil akarat, az biztos. Gazdasági dolgokban nem tudtunk haladni. Az emberek, akinek ilyen jellegű tudásuk van, nem kapcsolódtak be a mi munkánkba. És igazán azt szeretnénk, hogy ha tudod, amikor már odaig jutunk, hogy a program vége, lehet, hogy ilyen jellegű dolgokba tudunk előrelépést tenni. Meg az volt a cél, hogy elinduljon, és valami szikra így elkezdjen pattogni. És reméljük, hogy ebből lesz láng, tűz jó értelemben, ami belül ég és motiváltá tesz. És az lenne az ideális, hogyha ezt ők vinnék tovább, és mindig meghívnának minket azokon a pontokon, ami még kell. Minden open access, tehát minden megosztott. Az összes tudás, amit generálunk, az közösségi tudás. Tágértelemben ez egy úgynevezett részvételi kutatás, amikor a kutatók és a helyi közösség együtt próbál megoldást találni egy olyan problémára, ami elsősorban a közösség hasznára válhat, és itt a szükséges tudás és készségeket együttesen hordozza a közösség, illetve a résztvevő kutatók. Tehát mi igyekeztünk itt egy olyan lépéssort összeállítani, ahol egyenrangú partnere minden résztvevő, és onnantól kezdve, hogy együtt találjuk ki a kérdést, amire aztán választ szeretnénk adni. Ezért is volt ez egy nagyon strukturálatlan folyamat, és ezért merült ez föl ennyiszer, hogy mi is a kérdés valójában, mi is a kérdés, de tulajdonképpen ez egy fontos állomás az ilyen kutatásoknak, hogy együtt jussunk el a fontos kérdésekig. A második workshop az a vizionálás nevet viseli.
Elsősorban megmondom, azért jöttem, hogy ezt a módszert, amelyet alkalmaznak, azt hogy lehet hasznosítani társadalmi szinten itt Kispest más területein, tehát ez is érdekel kifejezetten. Ha az önkormányzat jól dolgozna, akkor ezeket ő már használna, ilyen technikákat. A gazdaságos fellendíteni a vállalkozás az egy eszköz. Tehát hogy nem a vállalkozások létrehozása a cél, hanem az a cél, hogy előjöjjenek azok a helyi igények, amikre lehet vállalkozást alapítani, illetve előjöjjenek azok a vállalkozó szellemű emberek, azt mondják, hogy hú, akkor én ezt megpróbálom. Nekünk érdekünk, hogy itt legyen egy pezsgés. Még akkor is, hogyha sok mindenre talán nem tudunk támogatást adni, vagy elfogadni. De az, hogy érlelődik egy folyamat, és ezt akár évente, 2 évente felül lehet vizsgálni, mert hát ha beérik, az nagyon hasznos dolog. Bármi is lesz a jövője ennek a projektnek, hasznos projektelemeket biztos, hogy fogok menedzselni az önkormányzatban. Amit tudok vállalni, Tracyvel már elkezdtünk gondolkodni egy élelmiszer önrendelkezési stratégia megalapozásán, úgyhogy ebben szívesen részt veszek. Szakemberként ajánlom, hogy a vállalkozásoknak a dizájnolásában szívesen részt veszek, és hogyha a szövetkezet megalakul, akkor fél évre fedezem a száművetési költségeket. Vállalom, hogy ha lesz ilyen újabb megbeszélés, és nem ütközik nagy rendezvényünkkel, tehát tudunk itt helyet adni, akkor helyet biztosítunk ennek itt. Én azt vállalom, hogy amikor mindenki az égbe száll és lebeg, akkor visszahozom őket. Az nagyon hasznos. A mi csoportunk arról szólt, hogyan tovább az együttműködés módja, és semmire se jutottunk. Nincs megoldás, amiben egyet tudnánk érteni, tehát itt egy érdekes szituáció van. Úgy is fogalmaztunk itt a szünetben, most lelövök egy nagyon jó megfogalmazást, mint egy másik csoporttal tartunk, hogy úgy érzem, és úgy érezzük többen is, nem Vekerléiek, hogy itt van, mintha gyárok lenne, és ott a part szélén megáll Vekerle, és nem ugorja át. És ez az az árok, amit ha nem ugrik át Vekerle, akkor nincs értelme bizonyos értelemben igazságfejlesztés koncepcióról, stratégiáról beszélni. Én azt gondoltam, hogy odáig eljutunk, hogy itt most az utolsó körre voltak konkrét vállalások, de én azt gondoltam, hogy még konkrétabb lesz a vége. De látszik, hogy még nem tartunk ott. Érdekes a dinamikája, hogy az elején van, aki ott lelkes, aztán ez lelappad, más meg később kap lelkesedést. Ez egy nagyon érdekes dinamikája van ennek az egésznek. Mindannyian szeretnénk, hogyha élénkülne a helyi gazdaság, ami azt jelenti, hogy egyfelől, hogy minél több szolgáltatás működjön Vekerlén, és úgy működjenek ezek, úgy működjön a helyi gazdaság, hogy az a pénz, ami itt megtermelődik, az maradjon is itt. Tehát az emberek itt keressenek, meg itt költsenek el pénzt, tehát hogy a belső gazdaság élénküljön Vekerlén, ez az egyik, a másik pedig az, hogy az itt működő vállalkozások lehető legnagyobb részének legyen valamilyen társadalmi célja is. Beadtak 4 pályázatot ugye a helyiek önállóan, ugye a projektbe kaptak fejlesztő szakembert, aki segített nekik ebben dolgozni, tehát ez is egy eredmény, és ez is biztos, hogy tovább él. Nem hiszem, hogy mind a 4 fog nyerni ugyanazon a pályázaton, mert elég kompetitív, de ez nem is baj. Aki nem nyer, annak is ott lesz a lehetőség, hogy további fejlesztést kapjon, meg elindult egy struktúrált gondolkodási úton. Ötletben általában sok van, túl sok is, megvalósítható ötletből már sokkal kevesebb, de olyanból, hogy meg is valósul, ott már nagyon-nagyon sok minden kell. És ahhoz, hogy ne legyen frusztráció a projekt után, mert hogy ugye a kutatáshoz véget ér, ahhoz az kell, hogy legyenek olyan ötletek, amik tényleg eljutnak a megvalósulásig. Ezért nagy öröm ez a 4 pályázati anyag, és én bízom benne, hogy legalább 1 vagy 2 meg fog ebből valósulni. Ha valamire jó volt ez az esemény sorozat, akkor arra, hogy itt olyanok is találkoztak, akik ugyan mind vekerleiek, de még nem találkoztak. Pláne nem beszélgettek. És
pláne nem derül ki számukra, hogy mondjuk hasonlóképpen gondolkodnak, hogy hasonló céljaik vannak. És ez lehet, hogy benne rejti a folytatás csíráját. Tehát már tudja, hogy kihez forduljon. Már mer hozzáfordulni, mert már volt egy közös élményük. Én abban is bízom, hogy ez a 3 esemény és a köztelevő további események segítettek abban sokaknak, hogy el tudják dönteni, hogy mit is akarnak tulajdonképpen pontosan. Tehát ez egy ilyen tisztázó folyamatra is jó volt saját maguknak. Meg arra, hogy kire számíthatnak, valószínűleg arra is. Tehát egy csomó minden lezáratlan, nyílt, de ez teljesen oké. Viszont egy csomó minden látszik, hogy eljutott egy olyan pontra, hogy tudja, hogy lesz folytatása.